Most aki bejön. Mert ugye? Vagy ki? De jó. Mondok egy verset. Miért verset? Amelyek szó. Cigány. Nyelvetek rohadjon, tűzoltam. Húsotok rohadjon, kukacos apróra! Hogy mondjam el? Egyetlen falaktól égjen ki a felenek! Jöjjön vágy a vágyra, remény a reményre. Lelketek a célját. Soha el ne érje! Kutyáktól marad, szánalmas maradék. Legyen számotokra.